Második fázis, most már benne van a kolbász is, gyerekek, nem tudom, hogy látjátok. Nagyon durva kolbászunk van. Nagyon-nagyon durván durva. Az állapotunk is durva, nézzétek meg a barátom, mint a kis kuktám, hogy csinálja a dolgokat. Készítem a Vasvári tévének a felvétel. Vasvári tévé? Persze. Az előbb bekiabálok neked egy jó gegyú! A cigánygyerek ott szeret valamilyen gyümölcs, az így jön, és az hiszem volt! Az geci, meg is ez. A hagyma mindennek az alapja, gyerekek. A jó pörkölt alapja. Az biztos, hogy ebből olyan pörkölt alapunk lesz, hogy szerintem ilyen pörkölt alapot még az ember nem lát, a gyerekek. Na, majd még később bejelentkezünk, mert záros a felvételi időnk. Addig is. Minden jót.